A Szegediek tehát nem a legrangosabb kézilabda kupában folytathatják, meg lehet furcsa lesz annyi BL szezon után ez számukra, de vajon hol folytathatja PIK egykori trénere, a világ egykor legjobb kézilabdázója, Kovács Péter mesteredző, akit a szövetség elnöke most úgymond felfüggesztett, miután a junior VB-n tizedik lett csapatával, most pedig a Nemzeti Kézis Akadémia juniorjaival a magyar élvonalban indulna. Kézilabda hétvége és tréner sors tehát Kovács Péterrel, mindkét téma. Jó reggelt kívánok, szervusz Péter! Jó reggelt kívánok! És kezdjük a Szegediekkel, hogyha láttuk most itt a tegnapi mérkőzés összefoglalóját. A 2000-es évek derekán voltál ott éveket edző, úgyhogy jól ismerheted a klubot, meg az elképzeléseket. Mi történt viszont ezzel a csapattal a BL-selejtezőben, különösképpen az első mérkőzés második fél idejében, amikor összeomlottak? Hát igen, 5 gólt lőni, avval nehéz jó eredményt elérni. Valójában ott vesztették el szerintem a továbbjutásra a reményeket, egyszerűen becsődöltek. Tehát támadásban nem volt igazából sok elképzelés. És azt ne felejtsük, hogy az ellenfél kapusa nagyon-nagyon jó védett. Valamint, ahogy szoktuk mondani, az indításból lőtt gólok a legolcsóbb, a legkönnyebb gólok, és hát ebből számosan kapott a Szeged. Na most Juan Carlos Pastor, az új spanyol mester azt mondta, hogy türelem kell az új csapat felépítéséhez. Ugye Szegeden is meg akarja a filozófiáját valósítani, de idő kell hozzá, ugye így a spanyol tényleg. Van-e igazság a magyarázatában, mert ha magadra is gondolsz, ültél már azóta szétrobbant román szupercsapat a Vilcse a kispadján. Tehát, hogy ilyenkor jön egy külföldi edző, az elfogadtatás az mennyire nehéz dolog, és mennyi ideig kérhet türelmet? Hát valójában türelemre szükség van, tehát minden edzőnek, főleg, hogyha csapatot akar építeni. Az én helyzetem mondjuk annyiból volt más, hogy egyedül voltam. Most azért megnézzük a receptet akár Veszprémbe, akár Szegeden. Tehát te nem vitte a magyar játékosokat? Igen, tehát úgy néz ki, hogy ez olyan, mint egy vár. Tehát középen van a Bástya és körülött a véderők. Én úgy jellemzően, tehát egymást védik, tehát játékos az edző a játékos, ami teljesen helyes. Amúgy a mai élsportban nincsen türelem. Tehát ez kézilabdában és főleg élcsapatoknál. A vezetőség, a menedzsment elvárja, hogy azért a busás fizetésért, vagy hát bárhol, ugye, azért ez nem titok, hogy itt keresnek a legjobban, nem ma kell eredmény, hanem már tegnap kellett volna. Pastor azt is mondta, hogy azért kéri ezt, mert nem lehet mindent néhány hét alatt átformálni. Ugye Szegeden mindent át kell formálni? Tehát ami a Skalickérában volt, az mindenki dobandó? Jó, hát én mindig jókat mosolyogok magamban, mert ugye nem úgy kell kezdeni, hogy hogyan fogom meg a labdát, meg hogyan passzolok. Tehát ez egy kicsit olyan szerencsém mozdatásnak veszem, tehát olyat, hogy újra kell kezdeni, hát nem. Hát ilyen nincsen, de végül is igazság van abban, hogy tehát valamit olyan szinten begyakorolni, úgy nevezzük, ugye, hogy a teljesítőképes tudást elérni. Más néven, amikor azt mondjuk, hogy álmából felkezdés megcsinálja a sportoló, ez nem elég 3 hét, nem elég 4 hét. Tapasztaltam szerint legalább egy fél év kell hozzá. Mire lehet elég ennek az átalakuló Szegednek ebben a szezonban a Nemzetközi Kupaparodon, tehát ebben a gyengébbik, úgymond gyengébbik, tehát EHF kupában? Akár meg is nyerheti, ám bár ahogy hallottuk a más csoportokból, hát elég erős ellenfelek juthatnak, főleg a vége felé. Péter, rátérve a te sorsodra, volt itt ugye egy világbajnokság és egy tizedik hely, és volt most egy lassan lejáró szerződésed augusztus végével, de néhány nappal megelőzte egy felmentés az elnök részéről, a szövetség elnöknek részéről. Valami baj van veled a szövetség vezetésének? Hát ezt tőlük kell megkérdezni. Én ezt nem tudom, ennek nem voltak jelei a világbajnokság alatt. Hát ha azt mondom, hogy váratlanul ért, akkor nem mondok sokat, ez a felmentés. Ezt tőlük kéne megkérdezni, hogy mi a baj velem. Ez a tizedik hely, ez védhető ebben a korosztályban? Ez nem egy jó helyezés azért, ezt lássuk. Nem jó helyezés, természetesen nem jó helyezés, de ezt hagyjuk már tovább, mert ezért csak egy ifjúsági világbajnokság volt, csak idézőjelben. Egy ragyogóan megrendezett, megszervezett világbajnokság volt, de egy 18-19 éves, még nem kifordult sportolókról van szó, ahol például nagyon nagy jelentőség van egy csapat teljesítményben, hogy ki és hány játékos játszik például első osztály, vagy első osztályú csapatoknál. Ilyen szempontból neked milyen volt a helyzet a te társaságoddal? Hát nálam mondhatni azt, hogy egy játékos, a Faluvégi Rudolf, aki rendszeresen játszik az NB1-es csapatba, ő sem meghatározó ember, ő sem játsza végig a mérkőzéseket, és talán Kovacsics Peti, aki a bajnokság végén néhány meccsen szóhoz jutott. Na most azt nyilatkoztat, hogy a csapatoddal szigorúan, de igazságosan bántál. Hallottál vissza esetleg panaszokat a tréneri keménységed miatt? Én nem, de tehát direktben nem, de indirekt módon ezek felbukkannak, ami hát hogy mondjam, szerintem nem állja meg a helyét. De mi a lényeg az ilyen jellegű indirekt panaszoknak, hogy túl
szigorú, vagy kemény? Vagy... Igen, hát ennek az a jellege, ugye, hogy a játékos mindig a felülnél kisimogatja. Tehát én nem vagyok arra hajlandó, hogyha valami nem jó, akkor azt mondjam, hogy ez csodálatos, gyönyörű, ellenkezője se. Tehát amikor jó, akkor én mindig megdicsérem. Teljesen egyértelműen. Én javítani akartam őket, jobbá tenni azokat a hibákat, amiket sorozatban elkövetünk, azokat szerettem volna korrigálni. De még egyszer mondom, mindenki értető emberi dolog, hogy a simogató hangok felé megy, és hát, hogyha másik részről, ugye, mert kibisznek semmi se drág, és azt mondja, hogy hú, te vagy a legjobb, és hogy ez nem játszat, tehát ezt nem is értem, mert ilyen játékos nem lehet kihagyni, tehát akkor természetesen ki nem fog hinni a játékos egyértelmű. Azt is mondod, hogy ha reálisan értékeli a szövetség majd a munkádat, és a szövetség vezetése fogja értékelni a munkádat, ezt mondta az elnök úr is, akkor nincs félnivalód. Miért? Én úgy gondolom, hogy nincs félnivalód. Én mindenkinek a szemébe tudok nézni, és nekem, hogy mondjam, nekem ez megalázó, hogy nekem itt magyarázkodnom kell. Hát, de oké, ha azt mondják, hogy én vagyok a hibás, vagy miattam történt az egész, akkor teljesen egyértelmű a megoldás. Akkor meg kell mutatni, majd jön az utódom, jön egy új ember, és az majd eredményeket fog eredni a csapattal. Kívánom, legyen világbajnok, legyen Európa bajnok, minél jobb helyezést érjen el. Én azért ebben picit szkeptikus vagyok. Hát meg az ifjúságiakkal az a baj, hogy azt már utálok nem lehetne, hogy megy a kor, és ők máskorban érnek, tehát még egyszer nem tudja valaki bizonyítani velük, hogy mit ért volna el. Mi a véleménye a te teljesítményedről a Nemzeti Kézilabda Akadémiát vezető kollégának, Mocsai Lajos szövetségkapitánynak? Beszéltetek-e erről, meg egyáltalán a folytatásról? Beszéltünk néhány percet erről, de igazából nem tisztáztuk. Én csak annyit tudok, amennyi ugye megjelent az újságban, és benne volt a levelemben, hogy felmentenek a munkavégzésre. Azért, Péter, mert te azt is mondtad, hogy az életed egyik nagy álmának beteljesedését jelenteni, az, hogyha több évig ebbe a Buglári Akadémiai munkában, szakmai munkában részt vehetnél, mert hogy mi lenne ennek az államnak a lényege, és mi lett volna az, amire te most számítottál, hogy folytatódhat. Ugye most a juniorok elindulnának a magyar bajnokságban például, ahogyan ez a vízilabdázóknál is volt korábban. El is fognak indulni, csak nem velem. Régebben ugye az volt a terület, hogy én fogom vezetni ezt a csapatot. Hogy mi az álmom ebbe? Az, kivel, fiatal... kivel fogunk indulni? Például a Gyurka János. Uh-huh. Gyurka János kollégám kapta meg ezt a nemes feladatot. És hogy miért szeretnék oda kerülni. Tehát az, hogy álom, az kicsit túlzás, de az, hogy fiatal embereket, tehát amikor megkapod, és akik még fogékonyak a jóra, és úgy gondolom, hogy tiszták, tehát azokból kialakítani, vagy formálni olyan játékosokat, akikre később büszke lehet az ember, azt hiszem, ez szép feladat. Tehát ez az építkezés, a fiatal kalófoglalkozás miatt volna ez számodra nagyon kedves munka. Egyébként milyen utánpótlás, képzési, meg versenyeztetési hiányosságokat kell most szerinted leküzdeni a magyar hátországban ennek az akadémiának, ennek a létrejöttével? Én gondolom, hogy mindenki nézte a mérkőzéseket, az utánpótlás korú játékosok edző is. Egyszerűen itt van a minta, merre felé kell mennünk. Tehát mind védekezésben, mind támadásban, kapus teljesítményben, lerohanásban. Azt hiszem, ezt mindenkinek magának kell meghatározni. Én úgy gondolom, hogy a mi játékosaink képzése nem rossz, de sok olyan hiányosság van, amit pótolni kell és lehet. Főleg ilyen fiatal korban, tehát semmire nem késtünk még le. Inkább most csak is a fiúkról beszélünk most? Nagyon válaszok nem, külön? Nem, ez egy nagyon jó kérdés, mert ha megnézzük, ugye idén 4 utánpótlás válogatott szerepelt. Hagy olyanék a női junior, csodálatosan szép sikert értek el, másikok lettek, de nézzük meg, ebből a csapatban majdnem minden játékos NB1-ben játszik. Ugye Szekeres utcától kezdve a Veszprémben nem is tudom hány játékos, aki egész évben NB1-et játszott. Erre jött az ötlet, vagy erre lett az, hogy játszon a junior válogatott és vegyen részt az NB1-ben, tehát a férfiaknál, hogy olyan mérkőzéseket játszanak. Nem az a baj, hogy sok mérkőzést játszanak, bár nagyon sok mérkőzést játszanak. Én készítettem a játékosokkal egy felmérést, amikor elkezdtem a munkát, hogy 2 hét alatt, tehát 2 hétvég alatt, ez lehet 14 nap, be lehet 10 is, mondjuk péntektől hétfőig, hány mérkőzést játszanak. Volt egy játékos, aki 9 mérkőzést játszott. Na most a 9 mérkőzést játszott, de nagyon sokan játszottak 7-et, 6-ot, akkor mikor képezzük őket? Akkor meg fogja utálni a kézilabdát. 9 mérkőzést 2 hét alatt, hát ez világbajnokságon lehet lejátszani, de ezt valamennyien tudjuk, hogy mennyire fárasztó. Uh-huh. Volt, mert ugye ezt átéltük. Inkább az a baj, hogy kevés olyan mérkőzést játszunk, ahol rá van kényszerítve olyan teljesítményre, mint egy világbajnokságon, hogy egy nagyon jó csapat után 60 percig koncentrálni tudjanak és teljesíteni. Tehát a teljesítményt még egyszer kiemelem, mert az, hogy motiváltak vagyunk és küzdünk, az a jó eredményhez kevés. Péter, itt a végén még egy szót ejtsünk már erről a tegnapi sporttörténelmi mérkőzésről, a magyar női bajnokság nyitó meccsén.
a nagy rangadón, a Ferencváros 4 év és 7 hónap után győzte le a Győrt, mégpedig hát eléggé magabiztosan egy kis szakaszt kivéve. Görbi szerint nem volt ott, de Bulatov is viszont ott volt. Te miben láttad a Fradi sikerének az okát? Hát a Fradi rettenetesen motivált volt. A Győrt pedig talán egy kicsit elaltatta azt, hogy a múlt héten, tehát tényleg a világ élcsapatai ellen, vagy részvételévé rendezett tornán. Ezt a PVC Handballból Fiesztát megnyerte, igen. Én nagyon magabiztosan, tehát úgy, hogy az új alakuló, például a Skopje Stáv csapat a közelében nem tudott nyerni, csak az ugye lehet, hogy picit elfelejtették a felkészülési torna, és az éles mérkőzés az egészen más. Másrészt pedig hát Görbicanita hiánya, tehát Görbicanita valójában fantasztikusan jó játékos, azt hiszem, ezt nem kell túlragozni, ezt mindenki tudja. Például a Heidi Lők eredményessége is nagyjából, vagy nagy mértékben Anitától függ. Attól a kapcsolattól. Igen, attól a kapcsolattól. Meg hát a lőtt gólja, meg ahogy mozgatja a csapatot, ez hiányzott a Győrből, tehát sokszor úgy látom, hogy tanástalanok. Mert természetesen ez hozzájárult a Ferencváros nagyszerű játék, a védekezése is. Abramovics kapus fantasztikusan jó teljesítmény. Egyszer volt Budán, illetve Pesten kutyavásár, vagy pedig akár a BL-ben, akár a bajnokságban számíthatunk az egyikben a nemzetközi szinten magyar végjátékra, valahol a vége felé, itthon meg egy szoros bajnokságra? Bár úgy lenne, szerintem esélyes. Tehát esélyes, bár adjunk, nagyon sok minden történhet, ugye sérülések, nem sérülések, különböző egyéb okok miatt a forma alakulhat, de én úgy gondolom, hogy van két nagyon-nagyon erős csapatunk, akit nem zárom ki. Hát a Győr az, ugye az természetesen elvárás, hogy legyen a döntőbe, de a Fradit se zárom ki, mert valójában minden poszton klasszis játékosokkal rendelkezik. Hát Péter, köszönöm szépen, hogy itt voltál, és kívánom, hogy a sorsodok kedvezőképpen alakuljon, és amikor majd eldől, vagy úgy, reméljük, hogy így, akkor visszatérjük és folytatjuk ezt a beszélgetést. Köszönöm, hogy itt voltál. Én is köszönöm.